2023. októberében, Észtországban, a Nemzetközi Bioarcheológiai Konferencián állították ki azt a tájékoztató képet, amelyen a Kárpát-medencében élt szarmaták eredetével kapcsolatos legfrissebb vizsgálatok eredményeinek a kivonatát tették közzé. A valószínűleg iráni nyelvet beszélő szarmata törzsek első csoportjai az időszámításunk szerinti első században érkeztek a Kárpát-medencébe. A következő évszázadokban legalább még 2 nagyobb betelepülés történt, melynek során a szarmaták elfoglalták a Nagyalföld területeit. Hatalmukat a hunok terjeszkedése miatt veszítették el a 4.-5. században. A Kárpát-medencei szarmaták eredetének és genetikai összetételének megvilágítása érdekében 103, a szarmata korban élt egyén csontmintájának a teljes genomszekvenciáját állították elő, melyből 22 olyan egyének csontjából származik, akiket nem a Kárpát-medencében temettek el. Ezeket a mintákat együtt elemezték a már korábban közzétett 17 másik Kárpát-medencei szarmata mintával. A fő komponens és a keveredési elemzések azt mutatják, hogy a Kárpát-medencében élt szarmaták genetikailag nagy mértékben hasonlítanak az ősi és a mai közép-európai népekhez, a sztyeppén élt szarmatákkal való genetikai rokonságuk viszont alacsony. Ezt az értékelést árnyalják a Kárpát-medence környékéről származó romániai szarmata minták, ugyanis ezek is egyértelmű rokonságot mutatnak a mai európaiakkal, de több sztyeppei szarmata elemet is tartalmaznak. Ezen kívül vannak olyan egyértelmű kiugró minták is, amelyek a fő komponens elemzés alapján a mai kelet-ázsiai népek felé helyezkednek el, és a keveredési elemzések szerint is jelentős ázsiai összetevőket mutatnak, ami hiányzik a sztyeppei szarmatákból. A haplocsoportokat jelölő eloszlás azt mutatja, hogy a Kárpát-medencébe letelepedett sztyeppei szarmaták valószínűleg többségében férfiak voltak. Az anyai és az apai vonalak összehasonlításakor a magasabb arányú eredja, Z93, Y-kromoszóma egyértelmű kapcsolatra utal a Kárpát-medence szarmata és a keleti sztyeppe népessége között, míg az anyai vonalak esetében a vizsgált csoportot egyértelműen a közép-európai népességek közé helyezik.